simán kivágott az elején. Sziasztok! Ebben a videóban az egyik célszerszámomat szeretném átalakítani. Egy kicsit újra gondoltam. Van egy olyan célszerszámom, de egyből meg is mutatom nektek, amit a létrára lehet rakni. A Lánchíd. Tehát van egy ilyen célszerszámom, amit a létrára lehet rakni, és erről lehet dolgozni, de most egy kicsit ezt tovább gondoltam. Tehát ezen így lehet állni, és akkor így lehet ezt festeni, meg ilyenek. De nem is ez a lényeg, hanem az, hogy ezt egy kicsit tovább gondoltam. Erről szoktam lambériázni. Meg kell nézni, nem biztos, hogy benne vagyok a képben. Nagyon jó. Tehát ezt a célszerszámot egy kicsit át akarom alakítani, még kitaláltam, hogy több funkciós legyen ez a dolog. Ezt a funkcióját is meg tudja tartani, de lesz egy másik funkció is. Mégpedig, hogy fölcsinálom az oromfalnak a szigetelését, és az a baj, hogy nem tudok állványozni, mert itt van ez a vasnak a tetőszerkezet, és a gurulós állvány meg nem fér be sehogy. Tehát az a baj, hogy az oromfalnak a tetejét, a csúcsot, azt mindenféleképpen létráról kell megcsinálnom. Még a dűbelezést azt még csak megcsináltam, de azt vettem észre, hogy azért meg fogok vele küzdeni. Úgyhogy azt találtam ki, hogy ezt a létrának a tetejére csinálok ebből egy kis asztalkát, és akkor így ez meg fogja könnyíteni a munkámat. Úgyhogy ezt láthatjátok majd ebben a videóban, hogy ezt a kis asztalkát elkészítem a létrának a tetejéhez. Úgyhogy ezt át fogom alakítani, és akkor megnézzük, hogy milyen lesz róla dolgozni. Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you
as you fade away, as you fade away. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Elkészült a kis asztalka a létre tetejére. Úgyhogy most már nincs is más dolgunk, mint menni és kipróbálni. Hát egy biztos, könnyebb nem lett a létre vele, inkább csak nehezebb lett, de szerintem a munkát könnyíteni fogja. Egy órát foglalkoztam ezzel a célszerszámmal, szerintem sokat fog segíteni a jövőben, meg még egyéb munkálatoknál is biztos, hogy használt fogom lenni. Na nézzük akkor, hogy milyen lett. Menjünk közelebb hozzá. Itt trükkös ez a felmászás, meg közben ezt a vasszerkezetet ki kell kerülnöm. Tehát így néz ki, itt vagyok most már fenn a létre tetején. Ugye itt vannak még nekem feladatok, a dőbelezés, meg a hálózás, meg minden. De ide csináltam egy ilyen kis vödörakasztót, mikor útban van esetleg a vödör, de kisebb vödört ide is föl lehet tenni. És szerintem jó célt fog szolgálni nekem ez a kis szerkezet. Máskor is már gondoltam rá, hogy kellene valami ilyesmi.
Na, szuper, itt vagyok fönn a vödörrel. Hát most még nagyon nehéz a vödör. Legközelebb úgy fogom csinálni, mikor már kevesebb van benne, akkor fogom felhozni. De most kevertem, úgyhogy még friss az anyag. És hogy akkor legyen egy kis befejezése is ennek a videónak. Arra gondoltam, hogy akkor megmutatom nektek itt a gyakorlatban, hogy fogom használni ezt a kis asztalkát. Köszönöm, ha velem voltatok és megnéztétek ezt a videót. Iratkozzatok fel a csatornára, nyomjatok egy lájkot, ha tetszett a videó. Szép napot kívánok nektek, minden jót, sziasztok!